Szóval szuper! Sziasztok! Aki nem ismer esetleg, bemutatkozok, én Kovács Balázs vagyok, 18 éves, és egy tartalomgyártással, fotózással, videózással foglalkozó ügynökségem van. És 18 évesen, ahogy betöltöttem, egyből elindítottam a saját ügynökségemet, a saját vállalkozásomat, ami egy elég hullámzó és számos kihívással tűzdelt út, amin vagyok most, úgyhogy erről szeretnék egy kicsit mesélni, hogy most hol tartok, illetve mi az, ami már nagyjából túl vagyok, vagy azt gondoltam, hogy túl vagyok. Szeptemberben indítottam, akkor egy viszonylag kimagaslóbb hónapot hoztam, egy talán mai napig is ebben az időszakban, mióta működik a vállalkozásom, az egyik legjobb hónapom volt. Aztán októberben volt egy kis visszaesés, majd novemberben ilyen elmegy hónap volt, szóval nem volt rossz, nem volt jó se. Nyilván nehéz volt mihez viszonyítani, mert nem volt még előtte vállalkozásom, így az egészen nehéz volt, hogy most ez éppen jó hónap volt, vagy sem. Utána egyébként a decemberi hónapom az gyakorlatilag megint csak az egyik legjobb hónapomra sikerült, és most itt vagyunk február végén, és hát a január-február pedig picit ilyen döcögős, mert elég nehezen indul, szóval nem úgy teljesít jelenleg az ügynökségem, ahogy én ezt szeretném, és szeretném, hogyha erről is tudnátok, és nem csak azt tudnám majd megmutatni, vagy tudom megmutatni, amikor tényleg klappol minden, hanem vannak ezek az időszakok, amikor itt vagyok este, és veszem fel nektek ezt a videót, fáradt vagyok, és dolgozok folyamatosan, de valahogy mégsem jönnek az eredmények. Most már van néhány új ügyfél egyeztetés alatt, nagyon bízok benne, hogy ezekből sikerül majd valamit összehozni, mert rettentően várom, hogy új projektek jöjjenek be, és számos ötletem lenne, hogy mi az, mivel most fel lehetne lendíteni ezt az egész piacot, úgyhogy nagyon várom, hogy meg sikerüljön állapodni, remélhetőleg a következő hetekben ez meg fog történni. Na de hogy miért van most ez az időszak, sajnos egyébként alapvetően nagyon sokat változott a piac, ezt hallom legalábbis, viszont nyilván, mivel nem vagyok még több éve a piacon, így nem tudom pontosan, és én is csak próbálom a saját dolgomat csinálni, viszont nagyon sokszor hiába megteszek mindent, az sem elég, szóval, hogy nem lesz elég, hiába dolgozok éjjel-nappal, és próbálok a legjobb tudásom szerint dolgozni, valamikor a piac akkor sem fog téged kiszolgálni, vagy akkor sem tudsz a piacra dolgozni, és ezzel nincs is gond, úgyhogy kicsit ez nagyon hullámzó, egyelőre még most jelenleg már a legnagyobb probléma most. Korábban az volt, hogy nem tudtam jól beosztani az időmet, és azáltal, akkor volt megfelelő mennyiségű munka, akkor kicsúsztak az irányításaimból a kezem közül az összes tevékenységem. Most viszont már, amikor van megfelelő munka, akkor már ezt jól tudom menedzselni, viszont most meg a probléma az, hogy jelenleg kicsit ilyen hullámvasút az egész, és nem stabilizálódik ki az, hogy van egy fix ügyfélkör, ami nyilván most egy fél éves ügynökségnél nem is nagyon elvárható, talán még ugye fél év sincsen, majd jövő hónapban lesz fél éves, és így nyilván ez annyira nem várható el, hogy ez egyből így menjen, és ez idő. Úgyhogy egy picit most ez az időszak van, amikor próbálok új ügyfeleket kiépíteni, olyanokat, akivel hosszú távon is együtt tudok dolgozni. Igyekeztem eszközökbe is fejleszteni, és folyamatosan próbálok a következő időszakban is, hogy minél jobb eszközökkel tudjak dolgozni, és minél jobb videókat tudjak az ügyfeleknek átadni. Az, amiket egyébként ide csinálok, az mindig csak egy ilyen rögtönzött dolgok, amivel egy picit megpróbálom majd megmutatni, hogy hogyan is néz ki ez az egész dolog, és mesélni arról, hogy hogyan néz ki 18 évesen valóban egy vállalkozást, egy ügynökséget építeni és készíteni, mert egyébként szerintem nagyon sok olyan kép van, hogy ez nagyon-nagyon könnyű, és egyből tud ez működni, meg egyből lehet drága autókba ülni, valójában pedig azért, aki ebbe benne van, az tudja, hogy ez egy mennyire
úgymond kiszámíthatatlan az egész, és főleg a legelején próbálsz kiépíteni ügyfélkört, és próbálsz csapatot építeni, próbálsz megérteni, hogy hogyan működik az egész vállalkozás, és hogyan kell egy ügynökséget vezetni, csinálni a napi tevékenységeiket, ami alapvetően ennyi idősen nem egyszerű, hiszen nincs tapasztalatom. A legelején ugye meséltem arról is, hogy ne is okozott az, hogy hogyan kell számlázni, hogyan működik a könyvelés. Ugye ez a legelső hónapokban voltak, viszont nyilván mivel előtte nem foglalkoztam ezzel, így ezeket mind meg kellett tanulnom, hogy hogyan működik az egész rendszer, és hogyan kell valójában egy ügynökséggel foglalkozni. És ezért is volt egyébként egy időszak, amikor ugye eltűntem, próbáltam vállalkozásokban fókuszálni, és akkor ugye a decemberi hónapban egészen jól is sikerült. Most is jelenleg is vannak még ügyfelek, viszont nagyon, nagyon csekély ahhoz képest, mint ahonnan indultunk, úgyhogy most egy picit próbálok arra ráfókuszálni, hogy legyenek ügyfelek, elengedő mennyiségű ügyfél, mert az elmúlt időszak az hát elég ilyen deficites volt, szóval próbáltam több dologba is belenyúlni, viszont sajnos hát lehet, hogy nem kellett volna, mert több olyan nagyobb szintugrást szerettem volna megcsinálni, amire anyagiakban nem álltam készen, és igazából ugye el is költöztem otthonról, így egy újabb kiadás jött be, az, hogy saját magamat ugye fent tudjam tartani, így mivel már nem otthon élek, az önmagában az, hogy fenntartsam magamat is ugye egy fix havi kiadás. Ugye emellé jön még az, hogy ugye folyamatosan havi szinten ugyanúgy vannak fix kiadások egy vállalkozással, és folyamatosan van valami, amire költened kell, szóval így ezekkel nem jól kalkuláltam feltétlen, és nem jól kezeltem, amit már most egészen máshogy kezelek, és szerencsére most már így sikerült építeni egy biztos alapot, viszont hát sajnos az év eleje az így indult, hogy egy picit ilyen nehezen, nagyon sok változás volt, és egy egészen új szituáció volt, hogy így most már ugye nem otthon élek, és hogy hogyan kell ugye fenntartani magamat, mind anyagiakba, mind életszinten, és egyébként majd erről is szeretnék egy videót készíteni, amikor megmutatom, hogy hogyan néz ki most jelenleg egy mindennapom, mivel szerintem alapvetően izgalmas, szóval ez az első 2 hónap, ez egy kicsit nehezen megy, és talán olyan dolgok miatt megy nehezen, olyan hibák miatt, amiket elkövettem. Például egyébként az októberi hónapban is voltak olyan dolgok, meg így szeptember végén, amikor hibáztam néhány dolgot, és így kicsúsztak a kezem közül partnerek, és hát ezeken próbálok egyébként folyamatosan javítani, megtanulni. Szerencsére egyébként van egy nagyon jó ismerősöm, aki tud segíteni abba, hogy ha van bármilyen kérdésem, akkor megválaszolja nekem, hogy hogyan kéne csinálni, vagy mi az, amit én éppen rosszul csinálok. Szóval próbálok ezekből tanulni és folyamatosan építkezni. Úgyhogy a mostani időszak is egyébként egy olyan dominóhatás az egésznek, hiszen elkövettem néhány rosszabb lépést, amit máshogy kellett volna, és sokkal hamarabb kellett volna elkezdenem bizonyos dolgokra fókuszálni, és azokat a rendszereket kiépíteni, amiket ugye nem kezdtem el, és most sajnos ebben a helyzetben vagyok. Szóval egyébként ugyanolyan magabiztos vagyok, és ugyanúgy nagyon motivált vagyok, mert nagyon szeretném ezt az egészet, szeretem továbbra is, és nagyon szeretem, amit csinálok. Most jelenleg egy picit igen nehezebb az időszak, és nehezebb az egész, viszont tudom, hogy mik a céljaim, és tudom, hogy mit szeretnék elérni, és szeretnék egy olyan ügynökséget építeni, egy olyan céget felépíteni, ami hosszú távon mögöttem marad majd, és büszkén tekintetek rá, és mellette pedig szeretném élvezni nyilván azokat a folyamatokat, és igen, nekem is vannak sok álmaim, amiket viszont szeretnék ugyanúgy elérni, mind céges szinten, mind saját magamnál, úgyhogy a saját életemben, a privát életemben.
Úgyhogy ezek amik minden nap motiválnak, és nincs az az időszak, amikor azt érzem, hogy én feladnám, mert azt érzem, hogy minden egyes pillanatot és kockázatot megér az, amit most csinálok, mert ennél szívesebben igazából nem csinálnék mást. Úgyhogy nem bánom azt, hogy most jelenleg ebben a szituációban vagyok, mert szerintem sokkal jobb ez így, hogy folyamatosan felkerülök, utána egy picit megint mélyre kerülök, mert így nem az van, hogy egyből minden akaromba zuhan, hanem meg kell dolgozni ezért, és egyébként nagyon-nagyon szeretem, hogy meg kell dolgozni azokért a dolgokért, azért a pénzért, amit én el szeretnék érni, vagy meg szeretnék keresni, vagy amire szükségem van, és magamnak kell ezeket megteremteni, és nem az van, hogy tényleg ezek a dolgok az ölembe hullanak, úgyhogy én ezt ettől függetlenül nagyon élvezem, és tényleg mostanára még motiváltabb lettem. Igyekszem jó tartalmakat hozni és megmutatni ezt az oldalt. Remélem, hogy ezzel egy picit tudtam azoknak is segíteni, akik esetleg most az út elején vannak, vagy ugyanazon a szakaszon tartanak, mint én, vagy nem tudják éppen, hogy most hogyan haladjanak tovább. Majd igyekszem minél több ilyen és ehhez hasonló dologba bevezetni titeket, mert szeretném, hogyha azt is megmutatnánk, hogy milyen, amikor nem minden tökéletes, és nem csak az, hogy milyen, amikor minden jól megy. Úgyhogy tényleg köszönöm, hogy itt vagytok, és nagyon köszönöm, hogy az előző videómat ennyien szerettétek, mert nagyon-nagyon jól esik, hogy közel 500-an megnéztétek, és ez az eddigi legnézettebb videóm lett, ami nagyon jól esik, és nagyon jó visszajelzéseket kaptam, úgyhogy tényleg köszönöm nektek, és jövök több ilyen videóval, úgyhogy találkozunk jövő héten. Sziasztok!